Szeretettel köszöntelek benneteket újból, hamarosan lesz az iskolai karácsonyi koncert, és egy hanghigiéni gyors memó kis szösszenetet szeretnék veletek megosztani. Az egészséges hangadás nem csak az énekeseknek fontos, nem csak a színészeknek, vagy a pedagógusoknak, meg a színpadi embereknek, akik a színpadon állnak, hanem mindannyiunknak ez a kommunikációnknak az eszköze. És rendkívül fontos az, hogy a hangunk egészségesen tudjon funkcionálni, a hangszalag. És az első dolog, amire szeretném felhívni a figyelmeteket, az pedig a hidratáció. Tehát rendkívül fontos, napi 2-2,5 liter folyadékot mindenképpen igyatok meg. Nem elég csak közvetlenül az éneklés előtt, vagy akár egy vizsga előtt, vagy egy megmérettetés előtt. Naponta folyamatosan kell inni folyadékot. Tapasztalom az énekeseimen azt, a tanítványokon, hogy nem isznak elég folyadékot, de most már tudják, hogy egy fél literes vízzel kell jönni órára, éneklés közben is lehet egy-egy kortyot meginni. Ez rendkívül fontos, hogy a hangszalag megfelelően tudjon működni, puhán és rugalmasan. A másik fontos információ a párásítás. Ebben a fűtés szezonban nagyon száraz a levegő, és érezzük azt, hogy bizony a hangadás sem mindig annyira könnyű. Tehát ügyeljetek arra, hogy elég folyadékot vigyetek be, éneklés közben is. Higgyétek el, hogy az egészséges hangadásnak ez az egyik legfontosabb mozzanata. Természetesen van még nagyon sok minden, mint a levegővétel, levegőadás, de folyadék nélkül szintén a hangszalagok nem tudnak jól funkcionálni. Ezt az énekeseim is, a tanítványaim tudják, úgyhogy ügyeljetek erre, énekeljetek minden nap, gyakoroljatok, skálázzatok, és ezeket a kis jó tanácsaimat tartsátok be. Hiszek abban, hogy ez előre viszi az embert még akár a technikai tudásban is, és könnyebb lesz a hangadás. Köszönöm, hogy meghallgattatok, sziasztok!